Istenünk, itt vagyunk Te előtted. Itt lobog az életünk a Te jelenlétedben. Istenünk, gyertyaként felfellobbanunk, elhamvadunk. Ilyenek vagyunk. Néha erőtlenedünk, néha neki szaladunk. Erőt gyűjtünk, aztán erőinket szétpazaroljuk. Istenünk, ilyenek vagyunk, mint a gyertyák. Apró picurka fények. De ha leoltják a lámpát, ha a nap lement, besötétedett, akkor égünk, akkor világítunk, akkor fényünket messzire küldjük, akkor messzire üzenünk. Áldunk Istenünk, hogy loboghatunk, hogy benned égünk. Előtted hódolunk, Urunk. Köszönjük jelen valóságodat. Köszönjük, hogy megérintesz, hogy átalakítasz, hogy bennünk vagy. Szeretnénk együtt imádni téged, Árpádházi szentjeinkkel, népünk, nemzetünk nagyjaival, akik átléptek már hozzád az örök üdvösségbe. Szeretnénk együtt imádkozni velünk, dicsérni, dicsőíteni, áldani, imádni téged. Szeretnénk velük együtt lerúni a hódolatot előtted. Istenünk, küldd el szentjeidet, hogy erősítsék imádkozó szívünket. Tanítsák meg összetenni kezünket. Tanítsanak meg az alázatra, a hódolatra, a neked szentelt életmódra. Jöjj Istenünk, gyere hozzánk közel, és küldd el bátorítól és segítől a szent lelket, aki éltet mindeneket és betölt, aki üdvözít most mindenkoron, mindörökkön. Jöjj el Istenünk, és küldd el a szent lelket, ki benned dobogott, Szent Margitban, Szent Istvánban és feleségében, Gizella királynében. Küldd el Istenünk a szent lelket, mely átível minden térem, minden időm, mely akadálymentesen megszentelhet minket. Jöjj Istenünk, jöjj a Te szent lelkeddel. Thank you.
frisches Wort, erfülle mich. O komm, entflammendes Licht, göttliches Wort. Vieni sì, o Seigneur. Vieni sì pour justification moi, pour la purification moi, pour la glorification toi. Viens. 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 Gyere szent lélek, Úristen. Gyere és igazíts meg minket. Szentelj meg minket, alakíts át minket, formálj át minket. Engedd, hogy a te dicsőségeddel élhessünk, hogy a te dicsőségedben közreműködhessünk. Jöjj, Szentlélek, Úristen! Tedd lobogóvá, lángolóvá szívünket, ihlesd meg, érints meg és áldj meg minket. A te jelen valóságoddal, a te örömeddel, a te békéddel, a te hajlékodban. És az életünkben. Szeretnénk kiüresedni. Szeretnénk mindes gondot, bajt, bánatot, törődést, aggodalmat, feladatot, munkát félretenni. Most ezt az időt csak neked szeretnénk szentelni. Rád szeretnénk nézni, a te fényedben szeretnénk magunkat újra látni, és újra értékelni, újra élni. Jöjj, Szentlélek, Úristen, és igazíts ki minket. Igazíts magadhoz minket. Jöjj és tüzeddel égess ki mindent, aki és ami nem te vagy. Jöjj, Szentlélek, Úristen, és töltsd el szívünket, lelkünket a te lángolásoddal, te lobogó erőddel, hatalmaddal. Jöjj, Szentlélek, Úristen, a te kegyelmi sugaraddal. Kapcsolj Istenhez minket, töltsd be a szívünket, és legyél velünk mindörökre.
Istenünk, szeretnénk belépni a te fenséges csendedbe, a te békédbe, a te erőteredbe, te kegyelmi vonzásodba. Hozz létre bennünk a szívünk mélyén a vágyat, hogy hozzád tartozva, téged követve, benned növekedve, egyre inkább a tiéd legyünk minden nap. Istenünk, csöndesíts le minket a vágyainkat. Legyen csönd a szívünkbe. Külső és belső csönd a szívünkben.
Add a szív békéjét, add a kapcsolatok békéjét, add a békességet önmagunkkal, add a békességet a környezetünkkel, a családunkban, add békét a világban, add békét a kapcsolatokban, a népek, nemzetek között. Istenünk, arra kérünk téged, hogy ezt a gubancot, amit mi magunknak csináltunk, ezt már csak te tudod kiegyenesíteni. Ezt a politikai sokszínűséget, ezeket az ellentéteket már csak te tudod megoldani. Ahogy az ős bűnt elkövetett embernek nem volt megoldása önmaga bajára, de te elküldted a fiad a Kálváriára, úgy most sincs semmi ötlet, semmi kimutató magyarázat, semmi megoldás a válságra. Csak a te kereszted, csak a te áldozatod, csak a te véred, csak a te szenvedésed, csak a te sebzettséged, amit vállaltál a kereszt oltárára. Istenünk, jöjj hát közel hozzánk, vigasztald meg szívünket. Te azt mondtad, nem úgy adod a békét, ahogy a világ adja. Egészen sajátos, gyöngéd a te békességed. Urunk, feltámadás után így köszöntötted a tanítványaidat. Békesség veletek. És ez nem csak amolyan szokványos, beköszönő salom volt, hanem egy mondat, ami meg is valósult. Mert amit te kimondasz, az van. Az létrejön rögtön és azonnal. Ez a békesség tanítványok szívében húsvét este megszületett. Szülessen meg a mi szívünkben is a te békességet.
Maradni a harcban, mikor fárad a kéz, az az egyetlen tarthat, ami több, mint az ész. Csak a szeretet képes, amire semmi más, hogy elveszhetett az érdek, de élni fog a világ. Az, hogy életét adja ellenségeiért, vérét omlani hagyja, ilyet kihallott még. Szeretet visz, hogy odaérj. Ez a szeretet vitte Jézust a keresztfára. Ez a szeretet volt Margit imája. Ez a szeretet, amivel mosta a követ. Ez az a szeretet, amivel ápolt betegeket. Ez az a szeretet, amivel lemondott trónról hatalmat, gyönyört, rangot semmibe véve. Ez az a szeretet, amelyik Krisztusból áradt az emberre. Ez az a szeretet, amelyik megihlett téged, amelyik ott van a te szívedben, mely űzhajt egyre feljebb, feljebb, fel a hegyre. A te szenvedésed hegyére, a te privát Golgotádra, a te tábor hegyedre, ahol az üdvözítőt megdicsőve láttad. Ez az a szeretet, mely űzhajt téged egyre feljebb,
fogd meg hát kezét, tedd le kezébe éltedet, igazgasd lábad az ő nyomába, hogy feljuss vele együtt a Golgotára. Amikor kifogysz a szóból, Fésűs Éva néni a köszöntéskor azt mondta, a legfontosabbak és legszebbek azok a szavak, amelyeket már ki sem mondasz, amikor az elragadtatástól meg se tud szólalni. Na, ami így születik, az igazán fontossá tud válni. Halleluja! Amikor elfogynak a szavak, amikor tele van a szíved, a lelked, a levegő kegyelemmel, varázslattal, amikor Isten magához ölel téged, amikor újjong a szíved, amikor azt érzed, már minden szó kevés, már semmi sem fejezi ki igazán annak lényegét, amit mondani akarsz, akkor mondd nyugodtan, halleluja, dicsőség neked, Uram. Magasztalás szava. Hozsanna neked és glória. Hálát adok, Uram. Halleluja. Mindezért, amit tettél, amit teszel, amit tenni szándékozol. Légy áldott, Uram, most és mindenkoron. Halleluja. A megváltásért, a megtestesülésedért. Halleluja, a mi előrejutásunkért. A lélek gyümölcseért, ajándékaiért, azért, hogy bennünk élsz, azért, hogy átalakítasz minket minden nap egyre közelebb magad felé.
Halleluja. Halkan, lágyan, alig hallható hával. Olyan ez, mint a tenger ütemes, ritmikus morajlása. Beleringhat a mába. Halleluja. Suhogod, halkan, csendben, lágyan. És ez belevisz téged az Isten imádásba. Halleluja. Epekedik a lélek. Halleluja, mondja a száj, nyelv, ész, érzék, szív, test, lélek. Halleluja. Dicsérlek és áldlak. Halleluja. Te vagy a mindenség királya. Halleluja. Ki jelen vagy tegnap, holnap és a mában. Halleluja. Kinek mindörökre megvalósul minden álma. Halleluja. Ég, lélek, föld királya. Az időért, ami koptatja a köveket, az utunkért, és az egész világért. Azt szeretném mondani neked, köszönöm, Uram, merci. Merci beaucoup pour l'amitié. Avec vous, Lord, au Seigneur. Merci beaucoup pour toutes et pour tous. Merci beaucoup, Seigneur.
Köszönöm, Uram, a barátságokat, a kapcsolatokat, a szeretet kapcsolatokat, a tudásokat, az erőket, a hatalmakat, kegyelmi ajándékokat. Köszönjük, Urunk, hogy velünk vagy minden nap. Köszönjük, hogy sajátos életutat járatsz. Köszönjük, hogy megvan a terv a te kezedben. És köszönjük, hogy te velünk járó, velünk élő Isten vagy mindörökre. Gyönyörködünk a valódban. Kitöltöd az ünnepünket, betöltöd a falakat,
kibéleled lelkünk hajlékát, betöltöd a napok sorát, beteljesíted a sorsunkat. Hozzád alakítasz, Uram, légy áldott, most és mindenkoron, Uram. Jó a te közelségedben, erre vágyik a lélek. Jó a te közelségedben, ahol átalakíthatsz minket. Jó a te közelségedben, ahogy megérezzük a te szentséged. Jó a te közelségedben, ahol árad és sugárzik a kegyelmed. Jó a te közelségedben. Maradj hát mindig közelemben. Az asszony az ő ruhája.